Könyvtárban, utcán és színházban is ünnepeltek éjjel. Nagyváradon sokan szilvesztereztek például színházban. Ionescu Nikolett riportja. Fényes Szabolcs és Harmat Imre Maja című operettjével búcsúztatta az óévet a Nagyváradi Szigligeti Színház társulata. Az előadással a nagyváradi származású Fényes Szabolcs munkássága előtt is tisztelettet, halálának 30. évfordulója alkalmából. Fényes ezzel a darabbal vált híressé a magyar színházi életben. Vannak ilyen standard számok, ebbe is van olyan, ami mondjuk sok revűbe felütötte a fejét, és hát ezt a éjszakai életet, ezt a lokálvilágot, amit persze Fényes Szabolcson kívül sok mű megidéz, Ábrahám Pálnak sok művében, de hát a Kabaré című musical is tulajdonképpen a Berlin 30-as éveknek ezt a kabaré világát idézi, hát ebben mi is próbálunk egy picikét bepillantást engedni. A színházi bemutató kocintással zárult, a színészek és a nézők pezsgővel köszöntötték az új évet. Bort, búzát, békességet. Gondolkozhatnánk azon, hogy miért a bort tették előre a paradicsomi jólétre gondolva bizonnyal, de mindenképpen benne van a testi, szellemi, lelki jólét. És ezeknek feltételeit egyre inkább látjuk, hogy a mindenhatótól kell várni. Egyre kevésbé sikerül az emberi terv itt Európában, vagy Kelet-Európában, ezért az Isten kezébe tenném le azt a jövőt, amely biztosabb kézben van, mint bármely választási siker vagy sikertelenség eredményeként vezetéshez jutott emberi erőnek. Boldog új évet! Boldog új évet! Ami a magyar közösségünket illeti, úgy gondolom, hogy bölcsebbek lettünk ebben az évben, és hogyha bölcsebbek lettünk, akkor úgy gondolom, hogy erősebbek is leszünk. Azért is szeretek ide jönni szilveszterkor, mert sokan vagyunk itt, még ha sokfélék is vagyunk, és megerősödik bennem az a tudat, hogy nem vagyunk egyedül, itt vagyunk egymásnak. A fagyos idő ellenére több százan döntöttek úgy, hogy a felújított városközpontban búcsúztatják az új évet. A tér felújítása óta első alkalommal tartottak szilveszteri utcabált. Üzemelt a Korcsolyapálya és a Körhinta is. Az egy hónapja tartó karácsonyi vásár éjfélkor zárta kapuit. Addig forralt bort és különböző finomságokat vásárolhattak a mulatozók. Nagyvárad főterén ezúttal nem lépett fel együttes vagy énekes, lemezlovasok biztosították a jó hangulatot. Éjfélre megtelt a városközpont, több ezren nézték végig a Sebeskörös partjáról, illetve premierként a Városháza épületének tornyából fellőtt